új igazolványokat készítetni, úgyhogy készüljünk el. A névváltoztatós videóm nagyon-nagyon sokatokhoz elért, úgyhogy ezért is gondoltam, hogy hozom nektek róla az update-et, hiszen most emiatt megyünk végre elkészítetni az új okmányaimat. Egyébként azóta is rengeteg kommentet kapok azzal kapcsolatban, hogy áll ez a folyamat, mennyi idő volt, és egyébként szerintem még sosem kaptam ennyi támogató kommentet, úgyhogy innen is nagyon köszönöm mindenkinek. Abban láttam, hogy nem érdemes pirosítót használni, mert hogy ugye ez a fekete-fehér kép, ez még jobban kiemeli az ilyen pirosas dolgokat, ami nem annyira előnyös. Úgyhogy ma nem fogunk pirosítót használni, viszont annál több kontúrt. Brutál sok kommentet olvastam, amiben azt írtátok, hogy ti is szeretnétek ezt megcsinálni, de hogy macerásnak gondoljátok, meg drágának gondoljátok. Na hát elmondanám, hogy egyébként ezek közül egyik sem igaz, úgyhogy ha megfordult a fejetekben, akkor ez ne tartson titeket vissza. A folyamat az körülbelül 1 hónapot vett igénybe, amíg így megjött minden papír róla. Annó az anyakönyvvezetőnél nagyon-nagyon max 15 percet tölthettem. Tulajdonképpen annyit kérdeznek meg, hogy mire szeretnéd megváltoztatni, miért szeretnéd megváltoztatni, meg be kell vinni azt a papírt, ami igazolja, hogy azt az illetéket, ami szükséges ehhez a folyamathoz, azt te befizetted el. Velem nagyon-nagyon kedvesek voltak. Hazajöttem és váltam a papírokat. Nagyjából 1 hónap múlva az összes megérkezett, az anyakönyvi kivonattól kezdve minden igazolás, hogy engedélyezik. Ugye az utolsó folyamat, az pedig az okmánykészítés. Hát igazából miután kijöttél az anyakönyvvezetőtől, neked már nincs más dolgod teendőd ezzel kapcsolatban, csak ugye az, hogy elmész majd az okmányirodába, miután kaptad a papírjaid róla. Próbálkozok egy kisebb szemsminkkel, ilyen ombrahatást szeretnék elérni. Kicsit olyan lett, mintha össze lennék verve, de nem baj. Reméljük, hogy azon a kamerán majd jól fog mutatni. Azt hiszem, hogy ilyenkor szokták mondani, hogy trust the process. Amúgy esküszöm, hogy élőben nem néz ki ennyire durván, mint a kamerán keresztül. Gyorsan még feldobok egy barna kontúrceruzát, illetve kiszárítottam, most baromi nehéz vele dolgozni. Sajnos nem találtam semmi átlátszó szájfényt, úgyhogy most a Kikónak ezt a sárgásabb szájfényét fogom felvinni. Egyébként nekem nagyon tetszik. Nos, valami ilyesmi lesz. Szurkoljatok, hogy jó legyen a fotó, mert én iszonyatosan félek. Puszi nektek!